A rossz idő ellenére is sokan dolgoztak ma a Zala-megyei Surdon és közelében lévő fenyvesekben. Már javában vágják a karácsonyfának valót, melynek ára a termelők szerint legalább 20, de inkább 30%-kal fog emelkedni a tavalyihoz képest. A termelők szerint a fák neveléséhez szükséges vegyszerek és más anyagok ára olyan mértékben nőtt, hogy azt már nem tudják lenyelni. Több termelőtől már el is szállították a kereskedők a fenyőt, amelyeket majd a különböző áruházak előtt vagy a piacokon fognak árulni. Az, hogy mennyi fát lehet majd értékesíteni, még kérdéses, de az biztos, hogy a vevőknek idén mélyebben kell a zsebükbe nyúlni. Hát szerintem az ára azért magasabb lesz, mint tavaly, mert ugye mindennek fölment az ára. Magyarul ez alatt értem, hogy a műtrágyának fölment az ára, a permetszernek fölment többszörösére, úgyhogy nagyon megemelkedtek az árak, így a fenyő ára is szerintem egy olyan 20-30%-kal meg fog emelkedni. A fenyőtermelők úgy kalkulálnak, hogy nem változik meg a trend, a korábbi évekhez hasonlóan alakul majd a fenyők közötti népszerűségi verseny, de az számukra kedvező előjel, hogy a kereskedők a korábbinál több fát rendeltek. A slágerfenyő az ugyanúgy, mint megszokottam korábban is a normál fenyő volt, az illata miatt a lucfenyőt keresik, akinek az ezüst fenyő kedves, az... Azt fogja venni, hát a kereslet szerintem idén nagyobb volt, mint a korábbi években. Talán külföldön nem hoznak be annyi importfenyőt, úgyhogy most talán a hazai termelőktől többet tudnak venni kereskedők, és hát többet tudnak értékesíteni piacon. A vásárokban saját készletről árusító termelők azt mondják, a helypénz a sokszorosa lett. Ez is emeli a fa árát, de attól nem tartanak, hogy elmaradnak a vevők. Szerintem ugyanazok, tehát akik eddig szoktak venni, azok most is fognak venni, teljesen mindegy, hogy milyen körülmények vannak. Még ha drágább a fenyő, akkor is, mivel minden drágább, úgyhogy én szerintem tudomásul veszik egy pillanat alatt. A termelők szerint az első osztályú normand fenyők ára méterenként 10, az ezüst fenyőjé 8, míg a luc fenyőjé 6000 forint körül alakult majd a piacokon.